az ajtót, az óriásaim felfalnak, érte? Ne engedd, hogy bántsanak! Na végre csend van, el is állult szegény! Ez nagyon értékesnek látszik. Megtartom. Hé, lehet, hogy még több ilyen is van nála. Hé, na. Hé, ezt meg mire véljem? Ne érj hozzá az enyves mancsaiddal! Te ölted meg ezt a kislányt? Nem, elájul csak, ez történt. Óriások, semmisítsétek meg ezeket a tök magokat! Támadás! Ó, minket? Ezért megfizetsz. Rajta, en garde! Várj! Mi folyik itt? Üdvözlet, főnök! Te vagy a főnöke ezeknek? Igen, pontosan én. És úgy látom, te ezt még nem tanultad meg. A nevem Big John. Big John, igen? Igen. És te, gazdag, üres fejű uracs, ne spángoljátok el! Kergessétek el! Jól van, jól. Kapsz egy csupor tejet, ha megígéred, hogy jó leszel. Nézzétek, Big John, micsoda kemény fickó, csak cicákkal mer játszani. Kitaláltam az új nevedet, Little John. Little John, ez nagyon jó. Miért is értettél? Ezért meg kell küzdened velem. A szabály egyszerű. Aki leesik, az veszít. Rendben, de ha én győzök, azok a lányok szabadok, igen? De engem senki se tud legyőzni. Robin, vigyázz! Rajta, John! Rajta, John! Bocsánat, uram, ön mentett meg az óriásoktól és hozott ide. Hogy én mentettelek meg? Te tréfálsz. Na, feladod? Az a két ifjú miért harcolott? Nem látod, hogy Robin verekszik azzal a zsiványal, mert meg akar menteni téged? Ó, én nem kívántam, hogy harcoljanak. Ilyet igazi lovag nem csinál, csak elvetemült parasztok verekszenek a lányok. Na, most véged. Megálljatok! Hagyjátok abba, hallottátok? És ez Winifred! Drága nővére! Nem esett bajod? Nem ám! Winifred! Te csodálatos életben vagy! Winifred, azt hittük megfulladtál! Annak a férfinak köszönhetem! Ő mentette meg az életet! Hagyj most a hálálkodást, be kell fejeznem ezt a párbajt. Bámulatos férfi, ha John nem lett volna, én sem lennék itt most. Will, ott vesztem volna a folyóba. Winifred! Mondd neki, hogy feküdjön fel a vízre! Oda nézd, macsek! Ne féljen, hölgyem, jövök! Na, kötyök. Na. Amikor felébredtem, ő volt ott.
nem folytathatnánk. Megtanítom ezt az uracsot gesztyűbe dudálni. Neszed! Neszed! Add fel, amíg feladhatod! Soha! Hé, ne menekülj te! Nem akarok harcolni veled, megmentetted az unokahúgomat. Ahhoz ennek semmi köze sincs. Van egy pár bajunk, amit be kell fejezni. Harcolj! Nyaci! Hoppá! Jaj! Megvédjük a tábort! Vidd a nőket és a gyerekeket biztos helyre! Gyorsan, mozgás! Igen is, uram! Ezek biztos Olvin bíró katonái. Tudtam, hogy utánam jönnek. Mit akarnak tőled? Mit akar tőled Olvin? Erőszakkal vitetett magához a bíró, cserébe a családom életéért. A bíró azt parancsolta, hogy menjek az ő kastélyába, Nottinghambe. Ó, Robin, a szörnyűség! Az én nevem Marianne, és a Lancaster családból származom. Olvin bíró megzsarolta a családomat, hogy engem a kezére adjanak. Ha nem megyek, akkor leromboltatja a kastélyunkat, és felégetteti a termésünket. A kereszt eltűnt! Mindennek vége! Oda a táborunk! Ezért is lakolni fog. Apám. Bátorság, Robin. Ne félj senkitől. Most nincs idő játszadozni. Nem játszom. Nézd csak oda. Hazott a védelmi meglepetésünk. Ha megbírnám húzni a kötelet, akkor működésbe is lépne. Sose fog sikerülni. Várj! Van egy ötletem. Sikerült! És csodálatos! Megindulnak a gerendák! Gyere, Marianne, menjünk innen! De hová mehetnénk? Ne vitatkozz, gyere már! Hé, Robin! Szép lövés volt, de ne feledd el, hogy a párbajunkat még nem fejeztük be! Nem futok el, John! Jaj, anyám, eltört a bokám! Azt akarod mondani, hogy néhány koszos zsivány elrabolt a Lady Marianne-t a katonáidtól, bíró? És a katonáidat megfutamították? Ez felfoghatatlan. Milyen kár, hogy te nem voltál ott. Mert te biztos félkézzel elbántál volna velük. Jó urak! Egy percig se fájjon a fejetek a Sherwoodi erdő haramiái miatt. Személyesen látom el a bajukat. Megtisztelnétek e feladattal? Mi? Mondd csak, Gilbert, mi készteti legbátrabb kapitányomat arra, hogy ezekkel a haramiákkal bíbelődjön, ha? Van egy kis elintézni valóm az egyikükkel. Meg akarom ölni őt. Megsebesítette az arcomat, és ezt a szégyen csak a vérével moshatom le magamról. Mi ez? Thank you.
Sherwoodi erdő hősei: Robin Hood, aki az igazságért harcol, Görög László, társai Marian, Herceg Csilla, Jenny, Somlai Edina, Will, Volva Tamás, Winifred, Zsigmond Tamara, Doug Barát, Hollósi Frigyes, az erdő haramiái: Little John, Kálói Molnár Péter, Macs, Minárovics Péter, Nottingham vármegye gonosz urai: Oldin Bíró, Csankó Zoltán, Herford Püspök, Kun Vilmos, és egy igaz ellenfél: Gilbert kapitány, Szvetkó Sándor, a szinkron erdő hősei, aki a szavakkal harcol, és győzött Dani András, aki ollóval vágott rendet, Pál Géza, a szinkronerdő vadásza, Masol Ildikó, aki a mikrofonpuskákat élesítette, Koroknai Tamás, az erdőkerülő színészeket begyűjtette, na siessetek már, Sluk András, aki mindezt irányította, Csoma Ferenc, a szinkronerdő fővadásza, Aprics László, a főcímdalt énekelte, én, Kovács Kati, az erdő szinkrontermelő üzemének tulajdonosa, az Arany János Színház, aki a favágást anyagilag biztosította, Sostorics Ágnes és Dimitrov Sándor. Az élet a Sherwoodi erdőben nagyon is érdekes volt Robin és Marian számára. S bár az erdő gyönyörű hely, állandó veszélyben éltek. Robin és az erdő haramiái nem épp barátsággal gondoltak egymásra. És a következő részekben is izgalmas kalandok várnak rájuk, mert a legbékésebb napjaikat is beárnyékolja az ördögi olvi.